a föld alól, a magyar föld alól a vértanúk szent lelke így dalol. En nagy napon, hol emléks békeleng a búsbitókra hittel nézzetek, hittel reménnyel, mert most kéve a nap minden napoknál szebb és szabadabb. A nap, melyért mi vérben esve el, nyugodtan haltunk a ma reggelen. Szemünk nem látta, lelkünk látta csak, hisz onnan jönnek minden sugarak, hisz onnan árad új világ felett szent háromságunk, mely jövőt teremt. Szabadság minden népnek, aki él, s halni tudott egy megváltó hitér. Egyenlőség, hogy ember ne legyen mások szabad prédája becstelen. Testvériség, mely átvilágokon kézt fog a kézbe, hisz mind, mind rokon. Ó, magyarok, ti élő magyarok, a halhatatlan élet úgy ragyog rátok, ha az egekbe lobogón igazság leng a lobogótokon, az igazság, mely tegnap még halott, világbírájaként föltámadott. A népek szent szövetségébe ti úgy lépjetek, mint kosút népei. A föld alól, a magyar föld alól, a vértanuk szent lelke, így dalol. A vesztőhelyre sáros út vitt, és kikericsek kékjei. Száz év meghaltam volna úgy is vigasztalódott vécsei, Lát, mert György sírt, s a földre nézett, Damjanics szekéren feküdt, Leiningen felmentő honvédek árnyát kereste mindenütt. És a táj olyan volt, mint a fácán, Tarlók, fák vérző foltjai, és ők, tarkád libegve, hátán elhulló bús szép tollai. Aradon így. A pesti téren is ütötték a dobokat, de ő nem félt. Csak arca széle vetett rózsálló lobokat, mosolygott. Mi bánta, hogy vége? Branyiszkónál nevét az égre karcolta kartja, a híres ez volt Dembinski hadsegéde, a bankúr Károly ezredes. És mi elfeledtük. A miniszter bár hívták, maradt egyedül. Az Aldunán szólt mély a gázló, s vén ember már nem menekül. Leszek bitófán harci zászló, ha sorsom ezt így rótta ki. S ha bár magyar volt Csány László, úgy halt meg, mint egy római a többit, mintha friss, mélysebből fröccsen szét, érdes cseppű vér. Kufsteinbe, Grácba, Józsefstádba, Olmützbe vitte a szekér. Ha úszan egy odvas pincejükben, nehéz bilincsben, pipájukkal egyensúlyozták magukat, így éltek, sakkoztak, dohogtak, és elmélkedtek. Jó urak! Kegyelmet vártak s forradalmat, Áldották, átkozták a hont, és írtak vert hadakra verset, tábornak bemre hont. Volt, aki bírta. Más kivénhet, oik megőrült, de az élet sodrából mind, mind kiesett. Kin, szőszke osztrák hadnagyoktól gömböltek a hitvesek, és az ország rothadt. A rabságot mindjárt és elfeküdt a földön, mint élvízkor vágott, rózsás ürgyekkel telebük. Egy se egysebontott zászlót. A nagy tavaszi lázheve kilobbant, Múló szalmalág volt, Vagy elköltözött másfele. Londonba, New Yorkba, Turinba, És hűs lidércként messze táncolt. Száz év, s a magyar börtönéjel nem változott száz év alatt. Száz év, s az első fordulóra ébredtetek, is lassan róva a lépést, Méláztatok róla, mit hozott világos. Arad. Száz év hűséges inga óra, én folytatom járástokat. Mások járják lépésetek, s míg árnyékunk a kőpadlóra hull. Hány nap, hét és hónap óta. S kihúgyunk, pisla mécsesek, sok szép magyar fej, Hervat Rózsa, Lonovic, Barsi. Berde Mózsa. Árnyatok, felénk integet.